A szekszőjvárosi uszoda életében minden évben eljön az a pillanat, amikor sajnos az uszoda vendégek legnagyobb bánatára, de hogy be kell, hogy zárjuk az uszodát éves kötelező karbantartásra. Így volt ez ebben az évben is. Kora tavasszal 4 hétre bezárta a kapait a szekszőjvárosi uszoda. Ilyenkor teljes vízcserét hajtunk végre, az úszómedencében és az oktatómedencében is teljes vízcsere történik. Ilyenkor a teljes vízcsere, amikor leengedjük a vizet, akkor tulajdonképpen egy teljes súrolás, teljes karbantartás történik meg a medencetérben is, és nem csak a medencetérben, hanem a gépészeti részen is. Ilyenkor vannak az éves karbantartási feladatok, amit évközben, amikor ugye megvan telve a medence, nem tudjuk ellátni. Illetve ilyenkor van egy kötelező tisztasági festés, ami az egész uszodát érinti, nem csak az uszodai tér falait, hanem az öltözőket, zuhanyzókat, mellékhelyiségeket, folyosó, előtér, büfé, tehát tulajdonképpen egy nagy festés vette kezdetét. Ez az év különleges, hiszen most nem 3 hetet voltunk zárva, hanem 4 hetet, egy picivel több mindent kellett és tudtunk megcsinálni ebben az évben, tehát a teljes vízcsere, a teljes gépészeti felújítás és a teljes festés mellett kicseréltük a régi izzóinkat, amik majdnem 20 évesek voltak, ezek már nem voltak esztétikailag sem szép látvány nem nyújtottak, illetve energiahatékonyság szempontjából sem voltak megfelelőek. Így itt a szaunatér, itt a wellness részlegen és a uszoda előterébe új ledizzók kerültek beszerelésre. Nagyon fontos, hogy a régi bútoraink elavultak, azokat kihelyeztük a nyári pergola alá, és az uszoda térbe is, és az uszoda előterébe is vásároltunk új strapabíró rattam bútorokat. Nagy felújítás vette kezdetét a férfi zuhanyzóba, hiszen a férfi zuhanyzó részénél két oldalt a falba, két helyen el volt törve a vezeték, teljes bontást kellett, ki kellett cserélni a vízvezeték csöveket, és új zuhanyzókat is kapott tulajdonképpen a férfi öltöző. És ami még nagy átalakítás, az az uszoda büféje. Ott kicseréltük a régi ablakot nyilászáróra, kapott egy motoros redőnyt, konyhapultot cseréltünk, légkondicionáló berendezést raktunk be, hűtőket cseréltünk, úgyhogy elég sok minden átalakításon ment keresztül az uszoda. 2022-ről 23-ra több mint 15 000 létszámmal emelkedett meg tulajdonképpen az uszoda látogatottsága, ami nagyon jó, de ugye a nagy igénybevétel ugye az nagyfokú elhasználtságot is jelent, de örömmel jelentjük, hogy kész vagyunk a felújítással, az uszoda megnyitotta a kapuit teljes létszámmal, és van még ugye minden évben, amikor mi felújítunk, vagy karbantartunk, akkor mindig valami újdonsággal készülünk. Ebben az évben egy új sókabin beüzemelésére került sor. Ez egy nagyon régi álmunk volt nekünk is, illetve az uszoda vendégeinek, és bátran, büszkén mondhatjuk azt, hogy a szekszőjvárosi uszoda nem csak az úszni járók egyik kedvenc helye, sportolni vágyók kedvenc helye, hanem tulajdonképpen egy 5 csillagos szálloda valamennyi wellness eleme megtalálható, hogy mik ezek, gőzkabin, infraszauna, finszauna, masszázsmedence, jacuzzi, merülődézsa, és most az új attrakció, az pedig egy showkabin, ami majd igazából a téli időszakban, februárban, amikor ezek a influenzás időszakok jönnek majd, akkor nagyban lesz a segítségünkre, felső légúti megbetegedésekre ez kitűnően szolgál. Külső vállalkozással van nálunk masszázs, gyógytorna, gyógypedikűr, és megújult a szoláriumunk is, hiszen a picit elavult fekvő szolárium gépünket egy újabbra, egy modernebbre, egy ergonómiai kifejlesztésű új szolárium gépet üzemeltünk be, úgyhogy várjuk nagy szeretettel az ide látogató kedves vendégeinket.